Ez technikai bemutató, nem pontos gameplay. Sleep is he, the plowing plonker. Break me pearlies on this blasted pit-ridden tract. Tehát így is kinézhet majd a játék. Ezt mutatják nekünk. With fear on dry road. Fight the devil's just running from. Jaj, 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 jaj. Rippentyű bátyja. Jussatok a palantok. Jó, eddig ez szerintem semmi új, mert ilyen cinematikokat már láttunk. Hát ő biztos nem barátkozni akar veled. Hú, mondjuk nagyon részletes egyébként. Igen, itt a szikla, minden érme. Nagyon jól néz ki, szinte nagyon jól megcsinálták a... Szerintem a... bocsánat, 3-hoz képest, hogy érettebb, miért lett? Jó néz ki. És akkor szerintem itt fognak beszélni a bástyák. Vagy nem. Na, itt vannak az epic srácok, igen. Úgy bekapcsoljuk nektek feliratot. Köszi! Köszi mindenki! We're here to show you what's next with Unreal Engine and so much more. Itt azt mutatják, hogy mi van az Unreal Engine-nel, ilyen meglepő. Thank you. But first things first, I'm here with Sebastian and Kitek from CD Projekt Red. Ők a CD Projekttel vannak. A lot to talk about. Hol néz ki a Witcher logo amúgy? Jól megoldották ezt a 4-et. Thank you, Wyatt, and hello everyone. With The Witcher 4, we're stepping things up, and to do that, we needed the right partner. One that truly understands that great open world games are all about art and technology coming together. A művészetről és technológiáról szól. And around the launch of UE5, your awesome team at CD Projekt Red announced a collaboration to make open world development in Unreal even better. And it's an opportunity we just couldn't pass it up. So we've been working on a technical demo together to achieve just that. Együtt dolgoztak ezen a technikai demón, CD Projekt Redesek és az Unreal srácok is besegítettek. PlayStation 5-ön fut elvileg. Akkor ezt hallottam, hogy elvileg ez PlayStation 5 base konzol. Technological showcase set in the world of The Witcher 4. Lehet pont kitakarom egyébként a feliratot. It's running on standard PlayStation 5 at 60 FPS with ray tracing. Ez ray tracing, 60 FPS, egy base PlayStation 5. Viszont nem mondták, hogy 4K egyébként, tehát hogy natív 4K. Kovir ez a hely, ahol vagyunk, ez a régió. Így fog... Én beszarok, hogy így fog kinézni ez a game. Amúgy így emlékszünk a Witcher 3-ra, mi? Kelpinek hívják a dolgunkat. So just like Geralt had Roach, Ciri has her own loyal companion. Roach! These two characters need to feel like one. Istenbe, ez gonna explore the world on horseback, riding levegő az orrán. natural, and just fun. Yeah, and to support that, we're introducing multi-character motion matching in Unreal.
So Ciri and Kelpie, they're perfectly synchronized when mounting from any angle and speed. Tehát azt pofázzák egyiket alatt, az is érték, hogy miről beszélünk, nem csak hogy néz ki, hogy elvileg van már az Unreal Engine-ben olyan, hogy két karakter, tehát legyen az egy ló, meg egy szinkronizálni tudják a mozgásokat. És most ők tökéletes szinkronban vannak. Tehát itt ahogy lovagol, így sokkal élethűbb. Minden, ahogy a földdel interaktál a ló, meg minden. Pusta, hogy néz ki. Azt nézzétek, hogy mozog a izom. Ez AI csinálja. Isten, bazeg, hova jut a játék technológia. So let's leave Ciri behind for a second and talk about the world itself. So much of the Witcher world is natural, organic. Gyönyörű színeket használnak. With its dense forest and wild nature. Yeah, and wild nature is hard. And with nanite geometry, we freed artists Nanite-ról beszélnek, igen. Ugye át fognak váltani. Gyönyörű. And foliage is a huge piece of that puzzle. So we are excited to introduce nanite foliage. A nanite foliage-ről beszélnek egyébként. Nagyjából azt akarja jelenteni egyébként, hogy ugye a foliage az hogy tárgyakat hogy jelenít meg, azt hiszem azt jelenti, nyugodtan javítsuk tévedek, hogy bármilyen másik játékban, ha közelebb mész valamihez, akkor így tudjátok, a foliage töltődik a map. És nanite volt a nanite-ot, régen a hegyekhez lehetett használni meg minden, de most már mindenhez. És az a lényege, hogy ugyanúgy tud kinézni, mert mondjuk messze a fa, mert minden messze, vagy annál kevesebb nanite használ, de ugyanúgy néz ki egyébként, így spórolva azt hiszem, hogy erről szól. In order to achieve gorgeous foliage density everywhere, while still being memory efficient, fast to render, we believe that a new idea was needed. Hard approach we've been using for the past 20 years. Artists should be free to take a nanite approach to foliage, modeling every single leaf and pine needle. And the old LOD tricks of the past needed a complete rethink. And in their place, tudjátok, a játékokban tudjátok állítani a lodot. New adaptive voxel representation in nanite. It's volumetric, it's fully 3D, it is super fast to render, which at a distance they're no larger than a pixel, and they react to the changing light of our dynamic sun and our shadows, and they allow artists to render whatever amount of foliage is needed to achieve their vision messze, be tud tölteni belőle ennyit, amennyit van. How ambitious we are when it comes to bringing our vision to life. De ez nem új, elvileg ez már benne volt. But more than that, together with Epic, we created faster way to load the world. We can now bring in more content, more quickly for the smoothest possible experience as we ahogy nagyon brutális ez az Unreal Engine, csak srácok, amúgy így ezt a akadásokat így oldjátok már, meg ha ennyire értetek hozzá. Fly down to catch up with Ciri. Dead Space-be, Silent Hill-be is sok ez az drop, frame time drop. Welcome to Valdrest. So Valdrest is a port town, a hub for fishing, trade and mining. Ez egy halász falu vagy város. Where you can meet shady characters or overhear gossip from other lands. It's also where Ciri took on her current contract. Erre tart Ciri a... High-tech, let's leave Kelpie here and explore the marketplace. Hát mondjuk úgy akkor a questet. I'm so excited. Amúgy nagyon tetszik, hogy nagyon szép színeket használnak. Ott lila, ott kék, ott zöld. Nagyon szép. Elköpködjél, hülye gyerek. Egy medve. És ez a játék nem tud elég hamar jönni amúgy. Egyétek már meg ott, egyen meg a kis disznót. Ez azért mutatják, ahol én van, ahol a facecam-en van ott a csávó egyébként kontrollerem mutogat. Hogy elhiggyétek, hogy ez tényleg real time. Ott meg a kötözve valaki.
Nem adok neked, te adok neki. Jó, így csaltak Gwent, bezig kibaszták. Törpe! Nagyobb a bár, mint te barom. Hello baby, mi van? Okay, so this is the guy who gave the series quest his own. Like you probably suspect, he has his own agenda in all of this. You're off your tits again, Wilfred. Get your ass up. A typical day's toil. Who in? Ah, Witcheress. What news on my wagons? Nem Witcher, Witches. Is taking that damn salt to arrive. I found them, and well, suffice to say, they'll not reach you. Jó, megtaláltuk ugye a karavánt, és kapták. Gondolom kirabolták a bátyját. Teljesen úgy a face motion capture, amivel veszik föl. Ugye, aki nézte a Clair Obscure-t, az is Unreal Engine-öt tettek, így fölvenni az arcokat, meg minden. While Siri decides what to do about that merchant, let's take a look at the character technology that powers this marketplace. Why don't we listen in on these fishmongers? They're selling their wares, chatting up customers. Tehát itt a azt akarják bemutatni egyébként, hogy úgy nem csak így állnak, mint egy péló, közben te csináltok questet, meg minden, hanem úgy igazik itt beszélgetnek, meg minden, miközben mi ott beszélgetünk egyébként. Tehát az egész világ él is, és kakilnak meg esznek, tudjátok. Na mindegy. And there is tons of tech at play here, even in this simple market stall. Metahuman tools, improved Unreal smart objects, chaos cloth, and more. Yeah, and all of this exists to make sure that the gap in quality between Siri and NPCs is as small as possible. Yeah, and closing that gap, it's not just about fidelity, right, but also authenticity. They should react to changes in the world around them. Reagálniuk kell minden változásra. Isn't exciting enough for Valdrest. Let's grab everyone's attention with the circus. But the great performance deserves a huge crowd though. Let's crank it up. De azt fogják megmutatni, hogy mekkora a tömeg tud egyszerre jelen lenni. So you are seeing tons of optimizations here to many of them. Nagyon sok optimizáció van itt. An entirely new Unreal animation framework, allowing us to fit easily in our 60 FPS budget, not just in rendering, but also with room to spare on the game thread. Over 300 animated skeletal mesh agents all going about their business. And the whole point is to leave breathing room for developers like you to introduce the gameplay and the systems that your players expect, empowering you to make your worlds come to life without Unreal standing in your way. You're right. That's the open world RPG that we're making. But before we wrap up, how about one final check-in with Siri? Csekkoljuk le még Siri. We are making this game to be the most immersive and ambitious open world Witcher game ever. And we are making this a reality thanks to our work on Unreal with the team at Epic. I think what we are doing together is going to bring in a new generation of open world RPGs, and I'm so proud of what we accomplished so far. We are too. So we're almost done, but before we go, there's a small gift for all Witcher fans. Ajcsit kapunk. A first look at Lanexet. Ez egy új város. Mostan a zene. Annyira jól néz ki ez a logó. Szerintem zseniálisan néz ki a játék, úgyhogy hát várjuk szeretettel a CD Projekt Redtől a gémet. Addig is játszunk további jó remek játékokkal. Tetszett a videó, nyugodtan nyomj le lájkot, sokat segít, írj egy kommentet, beszéljünk róla. Találkozunk a következő videónál, addig is tisztelt és béke a megvarázslat. Sziasztok!